Azt hiszem, 2010 az az év, amikor megtanultunk imádkozni a svájci frank árfolyamának gyengüléséért. Családok tízezreiben merült fel a kérdés, hogy mi lesz, hogyha nem tudnak fizetni, mi lesz, hogyha a növekvő részletek már meghaladják a pénztárca lehetőségeit. Közben nőnek az indulatok. Akik elúsztak a devizahitelekkel, azok azt kérdezik, hogy megmentik-e őket, vagy kerülhetnek-e utcára. Akik viszont pontosan fizetnek, azok most azt kérdik, érdemes-e egyáltalán időben törleszteni és betartani a fizetési fegyelmet. Szerintem ennek a folyamatnak a végét senki sem látja. Aki nem szeretné visszafizetni, azon mi nem akarunk segíteni. Bankok tekintetében ez egy pénzügyi vadnyugat ez az ország. Nem fogom megvárni, hogy 250 vagy 250 fölé menjen a svájci frank. Én, aki pontosan és jól fizetek, én akkor milyen pluszpontot kapok, vagy mit kapok azért, hogy én jól fizetek? Mi történt a héten? Először is megjelent ez a bizonyos 8 pont. A kormány mentőterve, amivel a bajba jutott hiteleseken szeretne segíteni. Megtiltanák az ügyfélnek hátrányos, egyoldalú szerződésmódosítást. Megtiltanák az egyoldalú kamatemelést. Előírnák a középárfolyam alkalmazását. Előírnák az ingyenes előtörlesztés lehetőségét. Fizetésképtelenség esetén a bankok nem kérhetnének büntető kamatokat és más extra díjakat. Az aktuális piaci értéknél többet nem követelhetnének a bankok. Kérelem esetén 5 évvel automatikusan meghosszabbítható lenne a futamidő. Ezek az intézkedések nem terjedhetnek ki sem az üzleti célú befektetésekre, sem a második vagy harmadik ingatlan hitelezésére. A bankszövetség reagált. A tervezet több pontja alkotmányellenes és a pénzintézetek számára elfogadhatatlan, mondják ők. És reagált a nemzetgazdasági miniszter is a Mokkában. Jók a javaslatok, a céljuk mindenképpen nagyon támogatandó, valamit tenni kell. És reagált az ország is. Lehet, hogy kimondatlanul eddig is voltak ellentétek, amik most a segélycsomag ismeretében kimondódtak. Megnyílt 5 front, ahol lehet szemben állni, oda mondogatni, egymás zsebében turkálni és felelősséget hárítani. 50%-os az arány, és ez minden társadalmi rétegnél. Tehát a nagyon gazdagoknak a fele is el van adósodva, a középosztály is, meg a nagyon szegények is el vannak fele részben adósodva. Az ország egyik fele vett fel hiteleket, a másik fele nem, legalábbis a bankoktól nem. Van némi ellentét a forintban, illetve a valutában eladósodottak között. Szemben állnak a fizetők a nem fizetőkkel, a kormány a bankokkal, és nyilván akik most akarnának hitelhez jutni, szídják az elődöket, mivel ma már jóval szigorúbb feltételek mellett juthatnak kölcsönhöz, mint korábban. Amikor a kormány az első komoly tervekkel előállt, hogy a adósság csapdában lévőket valamilyen módon megsegítse, akkor nagyon sokan abba hagyták a fizetést, akik korábban fizettek, mondván, hogy majd csak megsegíti őket az állam valahogy. Már most is van majdnem 100 000 olyan lakás, ami már elárverezhető stádiumban van, tehát 100 000 család jelenleg a kilakoltatási moratórium miatt maradhat a már régóta nem fizetett ingatlanban. Orbán Viktor hétfőn a parlamentben azt mondta, hogy a moratórium lejárta után sem lesznek kilakoltatások. Ez a mondat nem lehet, hogy azt fogja elindítani, hogy nem lehet engem kilakoltatni, akkor minek fizessek? De igen, ez minden további nélkül sajnos így van. Megsegítjük azokat, akik nem fizetnek. A másik oldalon nyilván a jól fizető adósok, akik meg azt gondolják, hogy de én jól fizettem, akkor miért kell emelni? Miért én rajtam hajtják be azt, amit a nem jól fizető adósokon kellene behajtani? Váci Zsófiának van egy svájci frank alapú és egy euró alapú hitele. Az egyik törlesztő részlete megduplázódott, a másik is jócskán megemelkedett, de fizeti őket, amíg tudja. Különböző számokról lehet hallani mostanában. Az egyik, hogy 1 700 000 devizahiteles van Magyarországon, és ebből majdnem a felének, 800 000 családnak vannak fizetési nehézségei már most is. Azon a 100 000 családon kívül, akiknél már bedőlt a hitel. Kérdés, hogy milyen reakciókat vált ki a 8 pontos csomag és a kilakoltatási moratórium együtt. Zavarná morálisan, hogyha megjelen egy olyan réteg, aki ezt kihasználja? Én biztos vagyok benne, hogy már most is van ilyen réteg, és már most is zavar engem, hogy én pozitívan jól fizetek, rólam nem szól soha semmilyen cikk, és azokról mindig szól, akik nem jól fizetnek. Itt egy a cél minden szereplő számára, ezért érthetetlen, hogy miért nem születik meg az az egységes megoldás, amire mindenki azt mondja, hogy egy picivel kell kevesebbről lemondanom, de legalább rendben van a dolog, és mindenki örül és vidám, amennyire lehet egy ilyen helyzetben.
A magyar pénzintézetek nyeresége eddig kiemelkedően magas volt, egy átlagos magyar bankfelhasználó sokkal többet fizetett itt, mint külföldön. De most banki statisztikák szerint 10 adósból mindössze 2 fizet pontosan. Ez a bankok számára is óriási probléma. Mivel itt a legtöbb pénzintézet leányvállalatként működik az országban, nézzük meg, hogy az anyacégek hogy működnek. Ha már mi is unióban vagyunk, akkor próbáljunk egy olyan törvényt kihozni ebből, amely beszabályozza a pénzintézeteket is. Miért teheti meg itt, amit nem tehet meg Nickelsdorfba? De végig körbe kell? Bájos kis lakás, amit most jóval a piaci érték alatt kénytelenek árulni a fizetésképtelenné vált adósok. Most jutottam oda ebbe a hónapba, hogy itt most van a krak. Sajnos kénytelen vagyok azt mondani, hogy tipikus történet az övék. 2006 végén vették ezt a kis lakást 14,3 millió forintért. Akkor felvettek 10 millió forintnyi hitelt svájci frankban. Rettegek, hogy mi lesz majd. Tehát akkor, amikor azt mondják, hogy fölmehet a svájci frank még ettől sokkal magasabbra is, én azt már nem akarom megvárni. Tehát az kizárt dolog, hogy én ezt bevállaljam. A törlesztő részletük megduplázódott. 50 000 forintról indultak, most majdnem 100 000. Egészen mostanáig tudtak fizetni 4 évig pontosan. A tartozásuk most 10 millió forint helyett 14,5 millió forint. Iszonyatos lelki teher. És nem azért, mert nem akarom fizetni, mert az egy biztonsági érzetet nyújt, ha ki tudom fizetni. Ha el tudják adni a lakást, amit 18 milliót ér, mondjuk 16 millióért, és kifizetik a bankot, akkor talán, de csak talán marad 1 millió forintjuk. Ildikó 55 éves, a férje 60 fölött van. 1 millióval és lakás nélkül kellene új életet kezdeniük. Próbálom úgy keményen, erősen tartani magam, ami nem mindig sikerül. Nehéz. Van nekünk magyaroknak valami furcsa, megmagyarázhatatlan kötődésünk a tulajdonhoz, ahhoz, hogy a lakása miénk legyen. Magyarországon a világon egyedülálló módon a lakosság 93%-a saját ingatlanában lakik. Ez az arány fejlett országokban 50 és 60% között mozog. A bankok azért ma abban érdekeltek, hogy ugye minél több terhet ténylegesen áthárítsanak az ügyfélre. Addig lesz kirakoltatási moratórium, amíg el nem kezd működni a Nemzeti Eszközkezelő Társaság, aminek a felépítési koncepciója október 15-ére készül el. A cél az, hogy senki ne kerülhessen az utcára, ha már nem tudja fizetni a törlesztő részleteket. Mind a mi 8 pontunk, mind pedig egyéb a kormány tervei azt a célt szolgálják, hogy aki hitelt vett fel, az vissza is tudja fizetni. De abból indulunk ki, hogy vissza is szeretné fizetni. Ha önhibáján kívül mégsem tud fizetni, akkor a Nemzeti Eszközkezelő tulajdonába kerül majd a lakása hitellel együtt. Ő pedig vagy bent maradhat a régi tulajdonában albérlőként, vagy az eszközkezelő biztosít számára egy másik, lehet, hogy szerényebb albérleti lehetőséget. Azoknak nem jelentes segítséget, akik ügyeskedni próbálnak. Mert hát egyrészt ugye nyilvánvalóan a lakása tulajdonjogát elveszíti, mert az a Nemzeti Eszközkezelőhöz kerül. Másrészt azt is elképzelhet, hogyha valakinek a lakása egy drágább kategóriába esik, és a Nemzeti Eszközkezelő lép be helyére átvállalni ezt a követelést, semmi garancia nincs arra, hogy abban a lakásban maradhat. Egy másik fontos pont, hogy a bank csak az ingatlan piaci értékét követelheti az adóstól, ami most jóval kevesebb, mint amikor általában felvették a kölcsönt. Ezt nevezik a tiszta lappal indulás elvének. Ebben az esetben a banknak az óvatos hitelezés elve alapján kellett gondolni arra, hogy a jelzálogtárgy értéke fedezze a hitelt, és hogyha nem fedezi, akkor az már az ő kockázata attól a pillanattól kezdve. Rengeteg kérdés tisztázatlan még. Egy biztos, és ez a válasz az ország azon felének, akik nem vettek fel hitelt, és azt kérdezik, hogy miért az ő adóforintjaikból kell segíteni azoknak, akik felelőtlenek voltak. Egyrészt, mert létezik társadalmi szolidaritás, másrészt, mert ez így kerül a legkevesebbe, Rogán Antal szerint. Ha nem ez, akkor más. Hát akkor ez meg fog jelenni a segélyek vonalán, meg fog jelenni az önkormányzatoknál, önkormányzati lakás formájában, mert az, hogy mindenkinek legyen a fedél a feje fölött, és ne halljon éhen, hát az a minimum, amit egy társadalomnak biztosítani kell a polgárai számára. Tehát az adófizetőknek ez így is úgy is pénzébe kerül.
Íme egy újabb kérdés, amiről megint sokat vitatkozhatunk, illetve vitatkozhatnánk, hogy valódi segítség, hogy tényleg jár-e, és igazából azok kapják-e, akik rászorultak. Ez utóbbi a legsarkalatosabb pont. Ki és hogyan fogja eldönteni a valódi rászorultságot? Elég lesz egy elvesztett munkahely, vagy megnövekedett családi kiadások, vagy egy újabb gyermek? Minden esetre a vitára szánt idő az most már korlátozott, hiszen Rogán Antalék úgy tervezik, hogy október végén a parlament elé viszik a 8 pontos csomagot, és reményeik szerint már idén, karácsony előtt ennek megfelelően kell majd eljárniuk a bankoknak. A TV2 naplójában Keleti Andrea riportját látták. Szavazás